Hát igen, azon dolgoztunk nagyon sokat, hogy a TV napjait minél jobban beosszuk az űrállomás fedélzetén. Ugye annyi ilyen kis mellékes morzsa, hogy ugye az űrállomás az a Greenwichi idő szerint működik, ez egy ilyen általános megegyezés alapján, ugyanúgy megvan nekik a cirkadián ritmusuk, de Greenwichi idő szerint. Ehhez képest ugye mi Houstonban, úgyhogy mi is Greenwichi idő szerint éltük az életünket, úgyhogy ami nekik reggeli, fél nyolcas a reggeli meeting, amivel indítják a napot, ugye, amiben az összes űrközpont becsatlakozik, az nekünk ott Houstonban az fél háromkor volt, és hajnali. Hajnali fél háromkor, igen. Bocsánat, ha nem volt. Nem éreztem, hogy reagálnak eleget, úgyhogy gondoltam kiemelni, hogy hajnal fél három, nem délután. Hajnal fél háromkor volt, és onnantól kezdve az a csapat, aki igazából Houstonban volt, az folyamatosan követte egészen odáig, amíg az esti ilyen megbeszélésen, így indul egy munkanap, hogy van egy reggeli megbeszélés és egy esti megbeszélés, és akkor az esti megbeszélésen lezártuk a napot, és utána még azokat a plusz támogató funkciókat elintéztük, amiről a Földről tudtuk támogatni a Tibit, és aztán fejeztük be. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon sűrű időszak volt ebből a szempontból, és ugye azokat a kísérleteket, amelyeket pedig a Tibi végrehajtott ugye a világűrben, és voltak olyan kisebb-nagyobb ilyen kis buktatók, amikre nem számítottunk, vagy amik éppen IT probléma a legegyszerűbb, amire tudunk számítani, azokat pedig azon dolgoztunk, hogy kifésüljük az első, főleg az első néhány napban volt ilyen kisebb-nagyobb buktatók.